Sziasztok! Üdvözölnék mindenkit, és akkor folytatjuk tovább ugyanott, ahol abba hagytuk. Megyünk vissza, bemegyünk a planning roomba, és nem kell teljesen a legelejéről kezdenünk. Hanem, ugye az első kettőt megcsináltuk, és a harmadiknál pedig folytatjuk tovább. Megnyomjuk a jobbra gombot, és akkor megnézzük a táblát, ott pedig kiválasztjuk a harmadikat. Milyen esetben állunk a Prison Break Station. Ugye az volt itt a feladat, hogy az egyik csapatnak el kellett mennie, ellopnia egy autót, ha jól emlékszem, a másik csapatnak meg egy rendőrkocsit kellett megszereznie. És akkor itt is vagyunk, heavy armor, ami fontos, az mindenképpen kell, hogy legyen nálunk. Confirm settings, és akkor most pedig gyorsan összegyűjtjük az embereket, ugyebár a játékhoz. Akkor végre. Nagy nehezen sikerült embereket toborozni megint. Be akarta dobálni mellém a 20-as szintű srácot, meg a 15-öseket. Ezeket így kapásból rúgtam is kifele. És akkor már tudjuk a dolgunkat. El kell mennünk lopni egy rendőrkocsit. Másik csapatnak. Másik csapatnak pedig vissza kell lopni egy autót. Na, elmegyünk akkor irány rendőrség, lopunk egy autót. Ó! Micsoda két kerekezés volt, gyönyörű! Bár itt a rendőrség. Megpróbáljuk, úgyhogy itt elvileg van egy parkoló, a rendőrségi parkoló, ide szokták elhozni a járgányainkat valahol. Aztán, hogy most melyik oldalt merre van, azt... Á, egy utcával lejjebb talán. Pedig van valahol itt egy ilyen hely. Na mindegy, elmegyek a rendőrségre, mert így nem tudok tájékozódni nagyon. Oda megyek, bemutatkozok, aztán ők úgyis rám szállnak majd mindjárt. Elég szerintem csak ide jönnöm. Igen, és már rám is jöttek a rendőrök. Ott egy járőrkocsit már látok. Akkor elindulunk annak az irányába. Ott jön még egy. Okay, az meghalt. Gyorsan futás. Ez is megvan, rendben. Tök szállj be, ember. Szállj be, gyerünk, nehogy ide jön a többi. Mindegy, közben elkezdtek üldözni, kikapcsoltam a szirénát, ne sipoljon. Ez a kocsi miért nem megy? Fú, de lassú. Na, ott a másik gyerek már meg is halt. Ott az autólopkodósnál. Na ne, jön a helikopter is. Állj, kell keresnünk egy olyan helyet. Mondjuk, igen, itt, csak itt jönnek, ahol a helikopter nem lát bennünket. Hát most már mindegy, észrevett minket a helikopter. Gondolom, ott szembe ránk jönnek a rendőrök. Igen, észrevettek.
Hát onnan elloptam az autót. Ott van egy ilyen vasútállomás szerűség, ott nagyon jól el lehetett volna bújni. El is indulok visszafele. Hát... Igen, épségben kéne valahogy azért eljutni odáig. Nem meghalni, ezek sokkal durvábbak. Ezek a rendőrök. Mint amúgy volt. Kint a free roomba. Szóval ezek sokkal agresszívabbak. Már jön az útlezárás, meg minden. Mindent bevetnek, hogy elkapjanak bennünket. Na hát... Ó, milyen hely ez? Ez is tetszik nekem, elmegyünk ide. Hát csak ott meg pont belát. Így nem vesznek észre. Rendőr vagyok, megtehetem, hogy ide ráparkoljak erre a tiltott zónára. Lose the cops. Jó, oké, rajt vagyunk már, mindjárt meg lesz. Gyerünk. Na még mennyi másodperc kell, hogy lerázzuk őket? Oké! Leráztuk őket, menjünk. Be kell menni a rendőrségre. Az jó lesz, az jó lesz. De miért lőnek bennünket, ember? De ne! Most már megint rám jöttek a rendőrök, de miért jöttek rám? Szia! Oké. Okay. Jó, lényegtelen, el kell lopni a buszt. Hol a busz? Valahol itt a garázsba kell lennie. Hol a busz? Gyerünk, nyílj föl! Gyerünk! Valahol itt kell lenni a busznak, hol van? Ide jelzi a térkép. Ajaj, egyes szintű körözésünk van. Hol a busz? Mindegy, le kéne rázni a rendőröket. Én itt megvárom, még elmúlik a körözés. Oké, okay, engem nem köröznek. A társamat körözik. És akkor megpróbálunk besétálni. Mert elvileg való itt kell lenni a busznak. A társam az lövi őket. Úgy van, hát te meghaltál. De ne, engem is köröznek már megint. De hol van a busz akkor? Azt mondjátok meg nekem. Be kell menni. De ennyi rendőr, te úristen, hát... Akkor miért vagyok rendőrruhába? Egyszerűen nem értem én most. Itt mi van? Lopjuk el a börtön buszt, de hogyan, amikor körülvesznek 20-an? És ők csak jönnek, és jönnek. Boom headshot. Nézzétek meg, ott mennek végig a hídon. Atya égmennye vannak. És lőnek, folyamatosan csak lőnek. Nekem meg csak ez a szutyabb kis pisztolyom van, ezzel érjem be, ezzel éljem túl ezt az egészet, tehát fogalmam sincs, hogy hogyan. Megpróbálok befutni most. Vagy nem? Vagy mi lesz? Ah, bentről szétlőnek bennünket! Ó, már helikopter is jön! Ó, még jobb. Itt behalunk, itt kész vége. Most mit kezdjek? Shotgun 8 töltény, meg 2-ben. Ez mit kezdjek? De nézzétek meg, hát ez egyszerűen unfair. Most hol volt a busz? Lementem, megnéztem. Raymond died. Jó, most miattam le kell újra kezdeni. De lementem, megnéztem, a garázsban nem volt ott az a busz. Akkor valami iratokat kell bentről ellopni. De hát bemegyek és kapásból már lőnek rám. Jaj, ne, nehogy free roomba. Na azért. Hú, véletlenül rányomtam, kapásba így reflexzerűen X-et nyomtam. Jó, elmegyünk, szerzünk egy autót, lerázzuk a rendőröket, visszamegyünk a rendőrséghez, és ott befutunk oda. Nem törődünk azzal, hogy
lőnek, nem lőnek, kit érdekel, be fogunk futni, kész. Mint ha valaki kilépett volna, ha jól láttam. Jó, itt a két rendőr. Mi elmegyünk. Igen, tudjuk, lopunk autót. Kell egy rendőrkocsi. Rendítsek. Ott lesz az én autóm. Nem, hol az én autóm? Itt van. És most mi történt? A cargo team kilépett. Ez igen, ezt szeretem, tényleg, hogy így játék közben ott hagyják a csapatot, hát persze! És most akkor continue, 4 másodperc. Így aztán tényleg lehet játszani. De ki nyomott free roomot? Nem nyomtam semmit. És akkor mégis kiírja, hogy free room. Amikor én nem választottam a free roomot egyáltalán. Na de mindegy. Kapom az invite-okat mindenki, invel mindenkit. Helyszt, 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 itt helyszt, ott helyszt. Space Monkeys, 3D. Én azt várom, hogy Lester küldje az invet, hogy tudjam folytatni, és ne kelljen elmászkálnom. Úgy van, Lester. És akkor folytatjuk tovább. Na, hála a jó égnek, végre ismételten megyünk. Lopunk rendőrautót, de már úgy felidegesítenek ezek, hogy ez hihetetlen. Egyszerűen nem tudják benyomni, hogy ready. Az emberek nem tudnak megnyomni egy gombot. Most meg vége a küldetésnek, ahogy nézem. Mert valaki biztos kilépett. Valaki biztos kilépett. Sőt, tuti biztos, hogy így van. Ráadásul az ott AFK-zik. Tök jó, semmit nem tudok csinálni. Fegyvert nem vesz elő. Nagyon szuper, tényleg. El, le a kalappal mindenki előtt. És meg miért üt? Hát Istenem! Ez is. Ez is aztán értelmiségi ember, ahogy elnézem. Na, közben befolyott a mission, hogy fogalmam sincs, hogy mi van vele. Egyszerűen nem, nem csinál semmit. Nyomom a startot, a selected. Á, ezt ágában sincs behozni a menüt, semmit nem hoz be. Az megint érdekes. Itt vártam 4 percet, hogy bedobjon a játékba, mivel nem volt képes két ember ridit nyomni. És most csak beérkezek, 5 perc után végre játszhatok erre? Nem, mert kilépett valaki töltés közben, vagy fogalmam sincs mit csináltak, mint láthatjátok, igen. Nagy nehezen elindult a küldetés, de a cargo ship, csapat lelépett. Ezt szeretem, igen, ez az. Hát persze ezért játszon az ember random playerekkel, ráadásul ketten, ugye a barátlistámról lettek behívva, azok közül egy ember nem nyomott ridit. 5 percen keresztül ott álltunk a lobbiba, és nem nyomott ridit. Hát most ez mi? Hát akkor mindegy. Én most nem vagyok hajlandó tovább játszani, tovább keresgetni, mert így fél órákat cseszek el, azzal, hogy nem történik semmi igazából, mert bemegyek.
és vagy nem sikerül megcsinálni a küldetést, vagy pedig kilép valaki, vagy valami történik éppenséggel. Egyszerűen nem. Ameddig nincsen meg a csapat, addig de nem fogok játszani. Olyan emberekkel főleg nem fogok játszani tényleg, akik nem tudnak viselkedni. Hát most is az előző menetben mit csinál a csapattársam? Hát elkezd engem ütni. Amikor csapattárs, és akkor a közös cél az lett volna, hogy ő elmegy ellopni egy autót, én meg megyek rendőrkocsiért. De úgy látszik, egyszerűen nem tudta fölfogni az embert. Na, hát akkor hamarosan érkezek videóval. Remélhetőleg legközelebb már egy közös csapattal, amit veletek fogunk megalkotni. És akkor úgy vágunk neki a küldetésnek, és sikerrel. Köszi szépen még egyszer, hogy néztek engem, és akkor hamarosan érkezünk. Sziasztok!